Sziasztok, Áron vagyok, és ebben a videóban a Delje inverterek akkumulátoros beállításait fogjuk megnézni. Először is állítsuk be magát az akkumulátort, navigáljunk a Battery Settings menübe. A Lithium mód, a kompatibilis mód, ez az ajánlott, hogyha a Delje invertereket Delje aksival vagy más hivatalosan is kompatibilis akkumulátorral párosítjuk. Ha a lítium mód valamiért nem működne, vagy nem hivatalosan kompatibilis aksit használunk, amit nem ajánlunk, akkor választhatjuk azt is, hogy az akku feszültségét vagy töltöttségi százalékát jelenítse meg az inverter. Az én tanácsom az, hogy Delje inverterhez Delje akkumulátort használjatok minden esetben. A többi akkumulátorral még, hogyha rajta is van a hivatalos kompatibilitási listán, voltak már kommunikációs problémáink, tehát ezeket nem javaslom. Állítsuk be az akku névleges kapacitását, illetve a maximális töltő és merítő áramát. Ezeket az adatokat ugye az akku adatlapján vagy a rányomtatott kis plaketten tudjátok ellenőrizni, ezt mindig nézzétek meg, illetve azt is nézzétek meg, hogy ezt a rendszert hány amperre biztosítottátok. Az internet vagy a ChatGPT segítségével DC amperből nagyon gyorsan vissza lehet számolni AC amperba, tehát hiába tudna az akkumulátor akár 100 amperrel is tölteni, meríteni, hogyha azzal le fogjátok csapkodni a biztosítékot, arra figyeljetek oda, mert ilyen problémánk már volt. Én alapvetően azt ajánlom, hogy pipáljuk be az Activate Battery opciót. Ez egyébként akkor nyer jelentőséget, hogyha az akkumulátorunk valami miatt alulmerül, és akkor egy lassú töltéssel tudja ezt regenerálni az inverter. Hogyha bepipáljuk, de egyébként nincs szükség rá, akkor nem lesz aktív, tehát javaslom, hogy érdemes bepipálni, mert hogyha egyszer mégiscsak kell, akkor nem kell egyből az ügyfél hívásával foglalkoznunk, hogyha az inverter ezt magának meg tudja oldani. Itt a Battery Settingsben vagyunk még továbbra, és a második oldalon található beállításokkal nem kell foglalkozni, ezeket nem módosítsuk, ez csak akkor szükséges, hogyha a generátor is csatlakozik az inverterhez. Ezzel most a jelen videóban nem fogunk foglalkozni, ezzel az eshetőséggel. A harmadik oldalon az itt látható beállításokat fogjátok találni. A lítium mód kódja a hivatalos Delje kompatibilis akkumulátoroknál, vagy inkább maradjunk a Delje által gyártott akkumulátoroknál a 00, alapból ez van beállítva, tehát ez sem szükséges módosítani. A shutdown, a low battery és a restart opciókat azt nézzük meg közelebbről egy kicsit. Ugye shutdown ennél a töltöttségi százaléknál le fog kapcsolni az akkumulátor, a low battery-nél csak egy figyelmeztetést fog küldeni az inverter, a restart pedig, hogyha elmentünk a shutdownba, akkor föl kell töltenünk az aksit restartig, ahhoz, hogy újra tudjon indulni. Jó, tehát láttam már olyat is, hogy valaki ebbe logikai bukfencet tett, hogy a low battery az egy alacsonyabb százalék volt, mint a shutdown, és az is jól meg tudja kavarni a rendszert. Tehát ezeknek a logikai hierarchiájára figyeljünk oda. Gyakorlatilag a shutdown-t azt a használt akkumulátorunknak az adatlapja alapján kell ugye beállítani, tehát 10%-nál kapcsoljon le, hogyha ugye 90% DOD-s például az akkumulátorunk, a low battery-re, illetve a restartra pedig például a 20 és 30%-ot tudom nektek ajánlani, mint jó kiindulás, de ezt nyilván az ügyfél preferenciáinak megfelelően szükséges beállítani. Gyakorlatilag itt már nem kell módosítanunk több beállítást, de még nem végeztünk. Át kell navigálni a System Work Mode menünek a másik oldalára, ahol be kell pipálni a Time of Use opciót, különben nem fog az akkumulátorunk kisülni soha, amikor a hálózat jelen van, még akkor se, hogyha egyébként szükség lenne rá, tehát lenne értelme inkább az akkumulátort meríteni.
A grid charge és a Gantt charge oszlopokból mindenhol vegyük ki a pipát, tehát ez arról szól, hogy generátorból vagy a hálózatról töltheti az akkumulátort. Nyilván, hogyha erre úgy érzetek, hogy szükségetek van, akkor kapcsoljátok be, de ugye alapvetően ez Magyarországon a legtöbb installációnál nem gazdaságos. A powert azt állítsuk be az akkumulátor paramétereinek és az installációnak megfelelő maximumra, minden időintervallumba, tehát ez az, hogy maximum hány watttal tudja meríteni az akkumulátort. A használhatósághoz szükséges minimális töltöttségi szintet pedig állítsuk be a minimum 20-ra ajánlott. Ugye ez megfelel annak az értéknek, amit a korábbi beállításnál, vissza is megyek, a low battery-re beállítottunk. Tehát a low battery-re itt beállított százaléknál lejjebb itt nem fogunk tudni menni a work mode time of use fülén, mert ez a low battery beállítás az erősebb. Jó, tehát ha ti akár mondjuk 10%-ig le akartok menni, akkor itt is azt kell beállítani, és akkor itt lesz lehetőségetek szintén ezt beállítani. Ennyi volt a Delje inverter akkumulátoros beállításairól.